Sziasztok, Tóth Tamás vagyok, ez itt a Meteo X újabb epizódja. Régen találkoztunk már, de most egy egészen különleges apropója van mindennek. Azt gondolom, hogy 2024 nyara egészen biztosan hosszú ideig mélyen az emlékezetünkbe vésődik. Bár a 21. században már hozzászokhattunk a nagy melegekhez, és korábban is előfordult olyan, hogy 2, 3 vagy esetleg 4 egymást követő napon is új napi melegrekord születik, de hogy 6 egymást követő nap, no hát ez egészen rendkívülinek mondható. Ennek ellenére mégis sokan arról beszélnek, hogy ez lehet hátralévő életünk egyik leghűvösebb nyara. No hát én ezt most itt cáfolom, de hogy miért is mondom mindezt, az a mai kis epizódunkból kiderül. Az emberek között azonban erőteljesen megoszlanak a vélemények. Sokak arról beszélnek, hogy életük eddigi legbrutálisabb nyarát élik most, tehát hozzáteszem gyorsan, nem is állnak messze a valóságtól. Mások pedig egész egyszerűen annyit mondanak, hogy hát nyár van, eddig is voltak forró időszakok, most is csak egy ilyen átlagos nyárat élünk meg. Ugyanakkor egyre erőteljesebbek azok a hangok is, amelyek klímahisztiről beszélnek, és valamely nemzetek felett álló erő valamilyen úton, módon befolyásolja az időjárási folyamatokat, és ezt kellene sürgősen abba hagyni. Szerintem pedig éppen ezt az utóbbi hisztériakeltést kellene abba hagyni, ugyanis a légkörben minden mindennel összefügg, az időjárási folyamatok pedig nem irányíthatók az ember által. Ahhoz, hogy egyáltalán lokálisan megváltoztathassuk az időjárást, ahhoz legalább fél kontinensnyi területen kellene az áramlási viszonyokat teljes egészében átalakítani, a légkörben, a teljes vertikumban. No, ez képzeljük el, hogy mekkora energiabefektetésre lenne szükség. No, ez egyetlen nemzetnek, népcsoportnak, de az egész emberiségnek sem áll módjában. Visszatérve a hőhullámokra, ez a fogalom minden országban más és mást jelent. Gondoljunk csak bele, a skandináv államokban például már a 30 fok feletti hőmérséklet is rendkívülinek számít, ugyanakkor például a Szaharában vagy a Közel-Keleten már az is örömünnep, hogyha 30 fok alá esik a hőmérséklet, sőt, ilyenkor nyáron éjszakánként is ennyire meleg van arrafelé. Magyarországon a hőhullámok definícióját a napi középhőmérséklettel hozzák kapcsolatba. Nem csak klimatológiai, hanem egészségügyi vizsgálatokat bevonva is kiderült, hogy nagyjából a 25 fok feletti középhőmérséklet az, amikor elkezd növekedni a hőség kockázatai az emberre nézve, sőt innentől kezdve már a kismértékű hőmérséklet emelkedés mellett is a rizikófaktor exponenciálisan megnő. A jelenlegi Hungaromet klimatológusai első körben azt vizsgálták meg, hogy a 25 fok feletti napi középhőmérséklet legalább 3 napon át hogyan is alakult a történelem folyamán. Az adatok egyébként rendkívül érdekesek, ugyanis a múlt század 20-as éveiben, a 40-es évek második felében és az 50-es évek elején is voltak hosszúra nyúlt forró nyarak, azonban a 60-as évek közepétől nagyjából olyan 85-86-ig még a kánikula is ritkaság számba ment. A mélypont talán az 1978-as év nyara volt, amikor képzeljétek el, hogy Szegeden, tehát az ország legmelegebb vidékén egyetlen nyári hónap középhőmérséklete sem ért el még a 20 Celsius fokot sem. Az 1990-es évektől kezdve azonban rohamosan nőtt a hőhullámos napok száma, illetve annak intenzitása is. Az idősebbek még emlékezhetnek 92. augusztusára, ami az egész 20. század legmelegebb hónapja volt, majd az ezredfordulót követően a 2003-as nyár lett az több mint 100 éves klimatológiai adatsor legforróbbja. 2007. júliusában pedig érkezett az a történelmi hőhullám, amikor 20-án Kiskunhalason az eddig érvényben lévő abszolút magyarországi rekordot regisztrálták, azt a bizonyos 41,9 fokot. Aztán jöttek a 2010-es évek, 2012-ben újra megközelítettük a 2003-as nyáron felállított rekordot, majd a 15-ös nyári szezont a kollégák egész egyszerűen a hőhullámok nyarának nevezték el.
Senki sem felejti el, de 2 évvel ezelőtt, tehát 2022-ben jött a történelmi asszály, ekkor már tényleg megdöntöttük a 2003-ban felállított nyári rekordot, az idén pedig a kérdés újra aktuális, megdönthetjük ezt a mindössze 2 éves nyári csúcsot. Július elején emlékezzünk vissza, még volt néhány hűvösebb napunk, aztán a klímatörténelem egyik legtikkasztóbb időszaka kezdődött el, azonban érdekes, hogy nem egyformán jelentkezett mindez az országban, ugyanis az északi középhegység vidékén és a Nyugat-Dunántúlon sokkal kevésbé volt intenzív ez a hőhullám, mint a Délalföldön. Errefelé ugyanis a hűvösebb légtömegek időszakosan érintették ezeket a térségeket, és itt csak 1-2 forró nap alakult ki, miközben a Délalföldön zsinórban 10-11-et regisztráltak a mérőállomások, és nem egy napon 40 fok fölötti hőmérsékletet mértek. Így tehát ott egyértelműen kijelenthető, hogy sokkal erőteljesebb volt a 2007-es hőhullámnál is, de az országos adatokat azonban még meg kell várni, hogy beérkezzenek, és a klimatológusok hamarosan összesítik, hogy mennyire erős és milyen intenzív volt ez az idei júliusi hőhullám. Így tehát a Délalföldön egyértelműen kijelenthető, hogy a 2007-es hőhullámnál erőteljesebb volt az idei, azonban az országos teljes adatokat még meg kell várni, a klimatológusok mindezt hamarosan összesítik, és nagyjából augusztus elején már végeredményt is hirdethetünk, hogy országos átlagban is a legerősebb volt-e ez a mostani hőhullám. Végül, de nem utolsó sorban térjünk vissza az adás elején elhangzottakra, miszerint miért is mondtam azt, hogy egyáltalán nem biztos, hogy ez lesz a hátralévő életünk leghűvösebb nyara. Nos, hogyha megnézzük a magyarországi nyári adatokat, akkor egyértelműen látszik az emelkedő tendencia, azonban ez sem itthon, sem pedig sehol másutt a világon nem úgy következett be, hogy évről évre mindig magasabb és magasabb lett a hőmérséklet, hanem egy cikcakkos görbét ír le, de emelkedő tendenciát a hőmérséklet menete, és ez egészen biztosan a jövőben is így fog történni. Tehát úgy képzeljük el, minthogyha egy EKG-t írna le, csak éppen az a színusz görbe szépen fokozatosan, de biztosan emelkedik. Ennyi fért tehát a mai MeteoX adásába, hogyha tetszett ez a kis videó, akkor lájkoljatok bennünket, és ne felejtsétek el, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra is. Sziasztok!